Üdvözlet mindenkinek! A mai Surviving Mars Akadémiában az élet alapjairól lesz szó a Marson. Itt 4 darab erőforrást említhetünk meg, az áramot, az oxigént, a vizet, illetve én 4. erőforrásként idehoznám az üzemanyagot is, annak ellenére, hogy ez már nyersanyagnak is számíthatna, illetve előállított terméknek. Miért fontosak ezek? Azért, mert sem áram, sem oxigén, sem víz nélkül nincsen élet a Marson. Az áram már ahhoz is szükséges, hogy akármilyen épületet tudjunk működtetni, a víz, illetve az oxigén pedig a dómokhoz, de például vízből fogják készíteni az üzemanyagot is. Az üzemanyag pedig ahhoz szükséges, hogy a rakétákat föl tudjuk lőni az űrbe, tehát ezzel tudunk kapcsolatot teremteni a Föld és a Mars között, valamint üzemanyag szükséges a későbbiekben a repülőgépek, vagyis a shuttle-ok működtetéséhez. Nézzük akkor most először az áramot. Én próbáltam egy viszonylag egyszerű pályát választani. Itt még nagyszerűen végig lehet mutatni ezeket az alapvető erőforrással kapcsolatos épületeket. A későbbiekben, mivel nagyon nagyra fog növekedni a kolóniánk, már ez egy nagyon bonyolult pókhálós rendszer lesz. Nézzük akkor először az áramot. Az áram tehát úgy fog működni, hogy kell hozzá valamilyen erőmű. Hogyha itt végigmegyünk, akkor láthatunk napelemeket, illetve ennek különböző változatát, szélturbinákat, ennek is többfajta változata van. Ez például kifejezetten olyan, ami csak a Surviving Mars Relaunchban elérhető. Van itt generátor is, ez az, amit először csak úgynevezett prefabként érhetünk el. Illetve a későbbiekben majd lesz atomerőmű is. Melyiket szoktam használni, illetve melyiket tudom ajánlani? Én egyértelműen a szélturbinák mellett teszem le a voksomat. A napelemekkel az a probléma, hogy egyrésztről csak nappal termelnek áramot, tehát ahhoz, hogy az éjszakai áram is meglegyen, akkor azt akkumulátorokból kell megoldani. A másik probléma pedig, hogy ha valahol por kerülhet a szerkezetbe, az lassítani fogja, itt jelzi is, hogy ide például ne építsük. Ez érintheti a szélerőműveket is, de amíg a napelemek bezárulnak, akkor, amikor ez a dust storms, vagyis a porvihar keletkezik, addig a szélerőműveknek a termelése az megnövekszik akkor, amikor ilyen sivatagi homokvihar keletkezik. Hát tulajdonképpen ez is egy sivatag, csak a vörös sivatagnak nevezhetjük a Marsnak a felszínét. Itt lehet látni azt, hogy mennyit termelünk az energiából, a production az, hogy mennyit termelünk, a demand pedig az, hogy mennyit fogyasztunk. Most 0,5 energiát tudunk eltárolni. Nyilván ez akkor jó, hogyha minél nagyobb, és kerüljük el azt, hogy negatív legyen, mert az azt jelenti, hogy veszítünk az energiából. De van lehetőség arra, hogy ezeket tároljuk méghozzá ilyen akkumulátorok segítségével, ezeket meg kell építeni, be kell kötni, viszonylag szerény mennyiségű erőforrásért cserébe ezeket föl is építik, innentől kezdve további 200 energiát tudunk eltárolni. Aztán lesz olyan is, amely már 1000-es nagyságrendben fogja tudni tárolni az energiát. Ezeket érdemes megépíteni, mert szemben a City Skylines 2-vel, ahol az akkumulátornak talán kevesebb értelme van, hiszen ott van lehetőség az energiát behozni, vagyis importálni, itt senkinek a segítségére nem számíthatunk. És akkor itt lehet látni, hogy például most este van, a napelem teljesen be is zárult. Ez a figyelmeztetés, ez azt jelenti, hogy a különböző vezetékek megszakadtak, ezeket a drónok ki tudják javítani, illetve akár a homokvihar is okozhat ilyet. Leggyakrabban egyébként a meteorit szokott ilyet csinálni, becsap a vezetékbe, és akkor az ott azon a részen megsemmisül. Itt
így fogja jelezni, hogy power grid problem történt, és ezeket a drónok ki fogják tudni javítani, amennyiben van elég rendelkezésre álló nyersanyag. Maguk a power cable-ök, vagyis az elektromos vezetékek, azok 0,5 fémbe kerülnek egységenként, de előfordulhat az, hogy van olyan breakthrough technológiát, hogy azonnal meg tudod építeni. Ez nekem itt sikerült kifejleszteni, ez a Superior Cables. Ez azt jelenti, hogy azonnal és ingyen történik a vezetékeknek a megalkotása, illetve lefektetése, illetve nem is tudnak ezek megsérülni. De ez egy breakthrough technológia, az alapértelmezés az, hogy ezeket neked meg kell építeni, és ennek következtében közel kell, hogy legyenek a drónok ahhoz, hogy vezetéket tudjál építeni. A föld alatti világban vezetéket nem kell építeni, mert ott minden önfenntartó, ezeket úgy tudod megépíteni. Az aszteroidáknál viszont megint szükséges, hogy lefektesd a különböző vezetékeket. Ha megnézzük a különböző technológiákat, itt talán még látszik az, hogy mit lehet még kifejleszteni. Például itt van ez az atom akkumulátor, amely hatalmas mennyiségű áramot tud tárolni, illetve itt van majd a fúziós erőmű, amely szintén nagy mennyiségű áramot tud termelni. Úgy nagyjából ez a kettő, illetve van egy világcsoda is, ez a microfusion, de látható, hogy ennek hihetetlen nagy az erőforrás igénye, viszont gyakorlatilag egy életre megoldja az árammal kapcsolatos problémáinkat. Az elektromossággal kapcsolatos fejlesztéseket itt a fizikai fejlesztések között találhatod. És akkor még egy-két praktikus tanács. Arról már volt szó, hogy igyekezzünk minél nagyobb arányban eltárolni a felesleges energiát, tehát építsünk különböző akkumulátorokat. Itt már lehet látni majd az atom akkumulátort is, de itt még jelzi a játék, hogy ezt nem fejlesztettük ki, mint ahogyan még a fúziós reaktort sem. Érdemes lehet ezeket felfejleszteni, 2 műanyagért cserébe 33%-kal többet tudunk termelni, illetve hogyha valamit nem nagyon javítanának, akkor érdemes fölvinni a prioritását, és akkor rövid időn belül oda mennek és ki fogják javítani. Ennyit kell tudni, tehát az áramról. Nézzük ezek után az oxigént, illetve a vizet. Az oxigén az egy viszonylag egyszerűbb történet, itt található a life support között. Az úgynevezett MOXIE-val tudunk oxigént termelni először a légkörből. Itt is figyelni kell arra, hogy a porvihar következtében ezek megtelhetnek, eltömődhetnek, minden csővezetéken keresztül fog működni az oxigén, a víz. Itt is vannak különböző tározók, amiket meg lehet építeni. Érdemes megnézni, hogy jelen pillanatban például csak 100 oxigént tudunk tárolni. Ennek a nagyságát lehet növelni úgy, hogyha több tározót leteszel. Fontos, hogy mindent be kell kötni csővezetékkel. A csővezetékek ugyanúgy meg tudnak sérülni, mint az elektromos kábelek, ebben az esetben azt fogja jelezni a játék, hogy leak, vagyis szivárgás történt. Ezeket minél előbb ajánlott megjavítani, mert hogyha a dómban levők nem kapnak oxigént, akkor meg fognak fulladni. Az oxigénnel, illetve a vízzel kapcsolatos fejlesztéseket is itt az engineering, vagyis a mérnöki fülen lehet kifejleszteni, és az oxigénről pedig annyit érdemes még tudni, hogy egy idő után, amikor a Marsnak már belélegezhető légköre lesz, ez azt jelenti, hogy ezek a karbonát processzorok 95%-ra húzzák fel a légkört, ez egy nagyon-nagyon lassú folyamat, akkor már nem lesz szükségünk ezekre a moxikra, mert akkor már szabadon fognak tudni lélegezni az emberek. Nézzük akkor a vizet is. A víz is hasonlóan fog működni, mint az oxigén. Itt találjuk a life supportnál. Az első körben
ilyen vaporátorokkal kell szintén a légkörből a vizet kinyerni. De a Mars felszínén található természetes formájában is víz. A természetes formájában megjelenő vizet a Marson ilyen vízcseppekkel fogja jelezni a játék. Ezekhez tudunk építeni ilyen water extractoröket, amelyek hatékonyan termelik ki a vizet. A water extractoröknek kell áram, kell víz, illetve kell, hogy a közelben legyen RC Commander, vagy valamilyen drone hub. Amennyiben valamilyen karbantartási probléma lenne, akkor ezeket hatékonyan meg tudják oldani. A kitermelt vizet azt víztornyokba tudjuk tárolni, tehát itt a víztornyok csak a víznek a tárolására alkalmasak. Itt még mivel kevesen vagyunk, ez belefér, hogy ugyanannyit használunk föl, mint amennyit termelünk, de a későbbiekben majd itt is lehet fejleszteni a víz kinyerést, hatékonyabban lehet mindezt kitermelni. Arra mindenképpen figyeljünk, hogy bár ezek a vizek rendelkezésünkre állnak természetes formájukban is a Marson, de sok esetben igencsak körülményes ezeket kinyerni, mert például ide rögtön egy Drone Commandert kéne vezényelni, hogy egyáltalán ide meg tudjuk ezt építeni, illetve ide kéne mind a csővezetéket, mind pedig az áramot is bevezetni, hogy ezt egyáltalán használni tudjuk. Vannak még, ezekről eddig nem beszéltem, de nem igazán szoktam használni, ezek a pipe valve-ek. Ezek arra valóak, hogyha akarja az ember, akkor manuálisan el tudja zárni mind a vizet, mind pedig az oxigént, de a gyakorlatban eddig nem használtam őket, tehát hogyha akarjuk, akkor itt el tudjuk zárni, de nem igazán célszerű, mert nem szeretnénk, hogyha megfulladnának a lakosok. Ezeken kívül vannak még az úgynevezett mélységi vízbázisok, amelyek már a mélységi szkennelés következtében fognak látszani. Eléggé érthetetlen, hogy itt a jelöléseket csak a nagy térkép jelzi ki. A Surviving Marsban akkor is kijelezte, hogyha ráközelítettem. Ezeket csak speciális technológiával tudjuk kitermelni. Beszéljünk még a negyedik erőforrásról, amely viszont már egy előállított erőforrás, ez pedig nem más, mint az üzemanyag. Az üzemanyagot üzemanyaggyárak segítségével lehet előállítani, amelyet pedig a Production fülnél találhatunk, és ezek a gyárak vízből fogják előállítani az üzemanyagot, az Amplify segítségével pedig lehet növelni az üzemanyag termelést. Ezt kedvünk szerint tudjuk lezárni, illetve kinyitni. Alapvetően célszerű, hogyha minél több üzemanyagunk van, mert 30 darab üzemanyag kell egyáltalán ahhoz is, hogy egy rakétát föllőjünk. Adott esetben, hogyha van valamilyen bolygóközi küldetés, ezt meg is mutatom, például mondjuk ide 60 darab üzemanyag kellene, illetve van, ahol még durvább ez a követelmény. Tehát mindenképpen ebből igyekezzünk sokat termelni, de úgy sokat termelni, hogy közben pedig a vizet azt pozitívba tartjuk. Üzemanyag kell továbbá a repülőgépek működtetéséhez is, amelyek, ezek a shuttle-ök talán a legfontosabb szerepet fogják ellátni, mind az áruk, mind pedig az emberek szállításában. Végezetül pedig nézzük, mi történik, hogyha az egyikből nincsen, vagy hogyha az egyikből kevés van. Ez általában az árammal kapcsolatosan szokott előfordulni. Nyilván ilyenkor elsősorban meg kell nézni, hogy mi okozta a hibát, de például, hogyha kapunk valamilyen hideg hullámot, egy tartósabb lehűlést a Marson, akkor az áramfogyasztás is megnövekedik. Ebben az esetben célszerű lehet a nem létfontosságú épületeket lezárni, például mondjuk ez a train station nem létfontosságú, akkor lezárom, és már is több az, amit meg tudok spórolni.
illetve az úgynevezett meteorit lövőkés tornyok is lezárhatóak, ezek is igen nagy energiát fogyasztanak. Az oxigén esetében nagy választásunk nincsen, de a különböző MOXIK termelését lehet növelni ezzel a magnetic filtering fejlesztéssel, ezt érdemes minél hamarabb betolni, a víz esetében pedig a legnagyobb vízfogyasztót lehet lezárni az üzemanyaggyárat, hogyha szükséges, és általában, hogyha ennyi üzemanyagunk van, akkor ezt nyugodtan meg is tehetjük. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ez volt a Surviving Mars Akadémiának az 5. része, ahol az alapvető erőforrásokról beszéltem, a következő részben végigvesszük, hogy milyen nyersanyagok találhatóak itt, azokat hogyan lehet előállítani, illetve hogyan tudjuk azokat észszerűen, takarékosan felhasználni. Várlak benneteket akkor is. Addig is legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!